Most az nekem egy nagyon nyomasztó kafkai élmény, ami a hétköznapokban a fennmaradásért, meg az életben maradásért zajlik. Azért, hogy így fönntartsd magad. Ugye a Kafka az arról ír, hogy van egy per, ami ellened zajlik folyamatosan. És te neked minden nap valamit kell csinálnod, intézned, hogy perhalasztást érjél el. Ugye a pert megnyerni nem lehet, de perhalasztást el lehet érni. Ami azt jelenti, hogy nyerhetsz napokat, ameddig még élhetsz, de a per az folyamatosan zajlik ellened. Mi ez a per? Nem erről szólnak ezek a számlák, amiket be kell fizetni rendszeresen? Nem erről szólnak? Hogyha befizeted a számlát, akkor perhalasztást nyersz. De hogyha nem fizeted be a számlákat, akkor előbb-utóbb valamilyen formában érted jönnek és kinyírnak. Most lehet, hogy olyan formában jönnek érted, hogy így lekapcsolják a vizet, a villanyt, a... És nem arról van szó, hogy te nem vagy hajlandó azt befizetni, hanem arról van szó, tehát itt már nem pusztán arról van szó, hogy neked azt a pénzt azt biztosítanod kell, hanem itt arról van szó, hogy neked rendszeresen járulnod kell a hivatalba, és ott kell lenned, és így hivatalosan a neveddel, meg a személyi számoddal így le kell jelentened, hogy jó napot kívánok, vagyok, és továbbra is lenni szeretnék. És akkor erre az ügyintéző azt mondja, hogy na lássuk csak a számát. És akkor megnézi a számodat, és azt mondja, hogy egy hónapja volt, hol volt az elmúlt két hétben? Itt volt, rendben van, akkor ezt jóvá írtuk, és akkor most egy hónapig megint lehet. És akkor megint létezhetsz egy hónapig. Gyakorlatilag arról van szó, hogy te önmagadban, kvázi egzisztenciálisan nem vagy elég ahhoz, hogy élj. Ez nem elég. Ez nem elég ahhoz, hogy élj. Neked egy hivatalban havonta le kell jelentened önmagadat, iktatnod kell önmagadat, blokkolnod kell, meg a fasz tudja még miket kell intézned, és akkor, hogyha ezeket így letudtad, akkor így a hivatal az így megengedi, hogy egy hónapot még élj. És akkor élhetsz. És akkor csinálhatod azokat a dolgokat, amikből így fönntartod magad. Nem arról van szó, hogy itt akkor őtőlete kapsz pénzt, akkor éljél belőle. De hogy kapsz pénzt? Csak engedélyt kapsz, hogy pénzt keress, és abból megélj esetleg. Arról van szó, hogy ők tudomásul veszik, hogy te vagy. És hogyha te nem erősíted meg azt, hogy te vagy, akkor téged a rendszerből lassan kivesznek. 5 év alatt legfeljebb. Tehát most így az ilyen emberek kerülnek az aluljáróba. Akik nem veszik tudomásul azt, hogy van ez a dolog. Hogy neked be kell járnod és iktatnod kell a saját létezésedet. Érvényesítened kell hivatalosan. Le kell pecsételtetned egy kibaszott létezési igazolást. És az én számomra például ez az, ami kurvára elviselhetetlen. És ez az, amit így kurvára nem tudok akceptálni. Nem arról van szó, hogy nem tudom, hogy ezt csinálni kell, vagy nem vagyok hajlandó tudomásul venni, mert természetesen tudomásul veszem, ahogyan mindenkinek tudomásul kell venni. De ez az, amihez egyszerűen nem tudok hozzászokni. És nem is akarok hozzászokni. Mert valamiért azt gondolom, hogy ha én ehhez hozzászokok, és elfogadom, hogy ez így van, és így van jól, akkor történik velem kapcsolatban valami jóvá tehetetlen. Talán erről írta a József Attila, hogy szívünk míg vágyat érlel, nem kartoték adat. Nem tudom, de szerintem a létezéstől, a létezés eredendő szellemétől olyan mértékben idegen, és olyan mértékben földolgozhatatlan. Az én számomra földolgozhatatlan. És nem tudok hozzászokni.